Aztán vége volt a meccsnek, tudod, fölmegyek Facebookra, azt látom, kapcsolatban van a büdös kurvája, hát hú, te. Azt így nézem, azt mondom, ez mi? Javjátok magam akkor. Hát jól mentek. Mi van? Megyünk söprögetni, összekeszednünk a csikkeket. Hát meg nem kell gaffi. Van egy beszédhangod, öcsi. Na ebből mi a fasz lesz már megint? Csókolom, Dumbledore. XD, szeretnénk, ha nem kéne söprögetni, mert tegnap sokat tanultunk és jól viselkedtünk. És jóvá hagyta. Fasza. Mit keresel itt, Buzi? Én tudtam ráhatni. Személyesen is. Ez előkapta a farkát. Azt mondta, minden nap látja. Tudd meg, parasz gyerek, te most láttad utoljára. Hát tudd meg, szerintem nem igazán érdekli az a kis pöcök. És engem se különösebben. Engem meg az nem érdekel, hogy mit gondolsz rólam. Megtépjem a hajat, parasz leány. Az anyádnak a rohadt picsáját. Most rád baszok egyet. Engem védőpajzs véd! Azt mondta, védőpajzs védi! Jól vagy, Lőrinc? Az van az embereken védőpajzs. Olyan hülyeség ez! Mi a fasz ez? Húha! Ezt felrakom Facebookra! Anyára tegyed föl Facebookra, hülye gyerek! Vigyük el Mikihez! Siessünk! De Miklós, mióta vannak az embereken védőpajzsok? Hát, ez nekem is új! Hát pont egy buzin. Igen! Elég spéci pajzs lehet, hogy okádik tőle! Hát ez kurva gáz. Hát az bazd meg! Szerintem meg is osztom Facebookon! Már megint a Facebook. Ne oszd meg! Mi a baj, Rozinka drágám? Elegem van az életből! Neked is! Ne idegesítsetek! Rám írt egy csávó Facebookon! Azt hittem, hogy tetszem neki, aztán mondta, hogy kifizette a villanyszámlát, hogyha hozzámérhet a kukiával! Nem tudom, mit tegyek! Aha, és ez most hogy jön ide? Nem tudom, csak kifakadtam, ne haragudjatok meg akkor! Egész eredeti a csávó módszere! De ha ennyire zavar! Oszd meg Facebookon! Annyi embert érdekel ez! De tényleg annyi ember kíváncsi arra, hogy szegény Rozinkának mi lehet a baja? Én leszarom. Engem nem érdekel. Hát engem sem az meg, épp ez a lényeg. Úgykor megyek fel Facebookra, azt látom, öngyilkos akar lenni a csávó. Érted, 20-adjára osztja meg, ha mondom, te még észt, hát rohadjál már meg. Gyere ide, Rozinkám. Hidd el, kisanyám, egy ilyen szarság miatt nem érdemes baszakodni. Miért baszod szét az idődet ilyen szarságokra? Inkább éljél. Még. Mert később nem a csávók miatt, hanem a Provident miatt fogsz baszakodni. Öcsém. Hallottad azt a viccet, Potterkém, hogy miért fosik a gólya medencébe? Mert nincs jobb dolga. Tanár úr, azt szeretném kérdezni, hogy magam érzi azt, hogy vicces? Hát mert hát a vicces is vagyok, paszki, hanem? Abban gondolom, hogy amikor elindultam az elnökválasztáson, kiröhögtek. Megduglak, te rohadt macska! Nyáu, nem dugsz meg! Ne szaladj el! Ez mi? Mi? Meg akarnak dugni egy macskát? Tudom. Én is hallottam, öcsém, de hát ez van. Hát erre ki képes? Ne foglalkozzál vele! Ez egy intézet, egy minden előfordulhat, érted? Tudod, hogy szaporodnak a félfamentes A4-esek? Hát úgy, hogy két félfamentes, egy fomentes lesz! Aha, az tök jó. Ne szaladj már be! Segítség! Végre
végre megvagy! Valami állat egy macskát kefél! Is hallottuk! Ki lehet az a beteg állat? Faszom tudja, mentsük meg! Honnan jön a hang? Ez jó volt. Ez a folyosó! A folyosó végén vannak! Ez mi, Father? Szerintem nem akarod tudni. Hát tényleg nem. Megdugtam a macskát, úgyhogy kővédermet. Aláírás, egy fasz. Te jóságos úristen, ki volt az a beteg állat? Ott a macska. Hát jól megrakta. Ilyet még nem láttam. Ezt hívják tettenérésnek, Albert? Nem ő volt, a féreg! Senki se hiszi el! Indítsük már, a kocsma mindjárt bezár! Albert, van egy cigit! Te megdugtad a macskámat, Albert! Te megdugtad a macskámat, Albert? Nem, nem én voltam! Adj egy cigit! Kettőt is! Fröccs úr! Ki a faszom akar ma megint golyót? Na kezd főszökni a vérnyomásom! Mindenki takarodjon innen, most kurva ideges vagyok! Ti hárman viszont! Golyót kaptok! Töltse meg a tára meggenyúl!